Valamit Dédinek, meg a dédpapádnak, meg a dédnagymamának. Mondjál valamit a tévébe. A kamerába. Mondjad. Nem üzensz nekik semmit? Ethan, nem üzensz nekik semmit? Integetsz nekik? Azt mondod nekik, hogy ma? Hát én vagyok az mama. Azt mondod, hogy nagymama. Még mondasz valamit nekik, Ethan? Még mondasz nekik valamit a videóba? Mondjad. Ethan, még üzensz nekik valamit a videóba? Ethan.